Ahoy! Mosták Árpi vagyok, üdvözöllek a Sevatos Krokinol csatornán, ahol ma kommentálni fogjuk ketten Léderer Ákossal, a csapattársammal, a KMH csapatában a legjobb jobbek, hogyha a palánk mellett a támadó kiszorítására kell fókuszálni. Szia Ákos, hogy vagy? Szia, köszönöm szépen. Hát ilyen felvezető után rosszul nem lehet az ember, ez egyértelmű, Árpit pedig a kapuból ismerjük már jó néhány éve, hiszen első számú kapus a csapatunknak, és sok nagy győzelmet is megértünk, voltak vereségek is, de hát ez ilyen az élet, meg ilyen a sport. Szóval Ákos az egyetlen sportkommentátor, akit személyesen ismerek, és szerettem volna a világkupának a magyar érdekeltségű elődöntőjét, a Krokinol elődöntőt, amit Huszárik Niki játszott Huszárik Ádámmal, szerettem volna egy méltó kommentárt adni hozzá, és én még egyedül sose kommentáltam mérkőzést egyben, ezért fordultam Ákoshoz, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a segítségedet. Hát meg azt köszönöm, hogy egyáltalán támogatod ezt a dolgot, mert én kiszámoltam, hogy a 30 sportágat közvetítettem, de azért nehezebbeket azért rendszerint szakértővel, és nekem azért arra nem volt kapacitásom, hogy töviről hegyire feltérképezzem ezt a sportágat, amiről egyébként hallottam, mert láttam már a videódat ezt megelőzően is, de nem ástam bele magamat. Viszont így, hogy párosan fogjuk, így azért remélem, hogy élvezhető lesz a nézőknek, mert mégis nekik készül. Igen, köszi szépen. A terv az, hogy én már ugye előre megvártam, jelen voltam, bírá is voltam az adott mérkőzésnek, tehát én tudom, hogy mi zajlott le, de Ákos még nem látta egyáltalán a mérkőzést, Krokinol mérkőzést látott, mert már pöszköltünk is együtt, de az a terv, hogy együtt fogjuk kommentálni a mérkőzést, a visszajátszásoknál fogok inkább szakértői hozzászólásokkal hozzájárulni a kommentálkodáshoz, alapesetben pedig még egy rövid bevezetővel szerintem kezdjük el, hogy kik is ezek a játékosok, hogyan jutottak el idáig. Jó, veled kapcsolatban lehet kérdezni az elején? Ja, persze. Mert azért ez egy fontos mozgatórugója a történetnek, hogy néztem Magyarországra, ez nagyjából ilyen bő 10 éve jött be. Téged hogy kapott el ez a láz? Igen, ugye 2010-es évek elején ugye Rimás Zsolt, a Krokinol Szövetség elnöke és a Rimát Ábrány Gyártődés hozta be ezt, és kezdte el népszerűsíteni ezt a játékot Magyarországon. Én a 2019-es társasjátékok ünnepén botlottam bele, ott volt az egyik javítónál, pont nem a Zsoltnál találkoztam ezzel először, de mondták, hogy ez egy kanadai játék, és hát kanadai sport a kedvencem, a hoki, úgyhogy mondtam, hogy ez tuti lesz, és nem csalódtam, én ugye Covid alatt rendeltem egy táblát, elkezdtem rajta csak én magamba játszani, és aztán ez folytatódott és fejlődött. És hát egész jó szintre jutottál, azért ezt el lehet mondani. Igen, a csúcsom az eddig a tavalyi év volt, igen, köszi. Igen, tavaly jó sikerült a versenyévem, az idei évem egy februári hoki sérülés miatt pont a lövőujjamat, közkülömet találták el edzésen, koronggal. Ezúttal is köszönjük Török Petinek ezt a lövést. Egyik legjobb góllövője a csapatnak. Igen, edzés volt, és ő komolyan vette. És sajnos én is egy reflexből levédtem egy olyan szituációt, ahol nem biztos, hogy bele kellett volna tennem igen, a kezemet és az ujjamat. De hát ez van, de azóta meg foglalkozom nem csak játékosként, hanem rendezvényszerzőként, edzőként és edzőtársként. Még két kérdés, hogy amikor beszéltünk erről az egészet, te azt írtad nekem elsőre, hogy ez egy ügyességi játék. Igen. Ezt tartott továbbra is? Tehát, hogy nem a logika az első számú, hanem az ügyesség? Ez egy ügyesség és taktikai játék, igen. Tehát alapvetően igen, ügyességi játéknak van általánosabban apostrofálva, de nem tudom megmondani, hogy nagyobb részben taktika, vagy sem nagyon nagy rész taktika. De igen, az ügyességi technikai része az nagyon fontos. És a másik, hogy az a világkupa, ahonnan közvetítünk, amit te életre hoztál itt Magyarországon, ezeket milyen szervezői munkába került, ebben avasd be a nézőket, hogy ez mennyi háttér munkát vett igénybe, és egyáltalán kiket tudtál elcsábítani erre a versenyre? Hát nem én vagyok ennek az értelmi szerzője szerencsére, tehát pont mielőtt én még egyáltalán kapcsolatban kerültem a Krokinol, már 2019 őszén amúgy a Zsolt és az akkor az egyik másik főszervező, a Létai Dani voltak azok, akik megszervezték az első világkupát Magyarországon. Az még Covid előtt volt, akkor több ember jött el úgy, mint most. Most egy picit későn került kihirdetésre, ugye májusban hirdettük ki igazából a világkupát, de összesen 9 országból lettünk volna összejöve, de az áradások miatt például egy cseh versenyző, egy cseh nevező visszamondta a nevezést,
de alapvetően volt kanadai, lengyel, georgiai, angol, hollandok nagyon jó szerepeltek, francia, és Erdélyből is egy nagyon nagy kontingens érkezett. A világviszonylatban, mivel a kanadaiak találták ki, ők a legjobbak ebben a sportágban? Világviszonylatban a legmagasabb és legrangosabb versenyeket Ontárióban és az Ontárió környékén tartják, de folyamatosan növekszik. Ugye a világbajnokság, amit ugye Tavistockban rendeznek a Krokino őshazájában, ott egyre több Észak-Amerikában rengeteg amerikai van ott, és a legutóbbi 2 világbajnokságot amúgy amerikai nyerte, Conor Ryman, azt megelőzően általában kanadaiak húzták be, ott is vannak kimagasló legendás teljesítmények és játékosok, de ezen kívül Magyarországon relatíve ugye korán megérkezett a Krokinol, és igen magas szinten űzik jelenleg a játékot. Köszönöm. Én köszönöm a kérdéseket. Jó van, akkor térjünk vissza a lebonyolításra és a világkupára. Niki második helyen végzett a csoportjában, a rájátszásban, Ádám pedig megnyerte a csoportját, és bár nem az elődöntőben szerettek volna összekerülni, hanem a döntőben, de így alakult, úgyhogy már az elődöntőben a testvérpár egymásnak fog feszülni, de így biztosan lesz huszárik a döntőben. Igen, ezen sokat gondolkodtam, mert vannak sportágak, főleg a kontaktsportágak, ahol kerülik azt, hogy testvérek egymással csatázzanak. Gondolom számukra sem ez a legnagyobb élmény, hogy egymás ellen kell meccselniük. Hát elég sokat játszanak egymás ellen. Az edzéseken. Igen, tehát elég versengő típusúak szerencsére, úgyhogy ezt is szerintem nagyon jól kezelték. Igen, nekem a Mártonikre jutottak eszembe, mert ők ugye egymás ellen kijelentették a taekwondosok, hogy soha nem fognak meccselni. De hát aztán egymást támogatva eljutottak nagyon sokáig. Ezek még a melegítés. Igen, én is még látod ott a háttérben fej nélkül próbálok magyarázni és tisztázni a szituációt, és most azt mondom, hogy akkor mindenki elkezdheti, és övék a terep, és Niki fogja kezdeni a játékot, mert ő volt a második a rájátszáscsoportban, Ádám kedvezményezett, ő fejez be, de láthatod, hogy... Jó a hangulat, úgy érzem, igen. Két tesók között. Korkülönbség van közöttük, érdemes erről beszélni? Vagy? Szerintem a játékra figyeljük. Jó, oké. És hát ez egy tökéletes szabadlövés mind a két oldalon. Igen, ez az erősségük. Hoppá! De ez még a játék eleje. Nincsenek bemelegedve? Hát melegítettek, de először vannak egymás ellen döntőben, vagy elődöntőben. Egyőre megy a takarítás a táblán. Igen, ugye Ádám van előnyben, Niki van, ugyanannyi 20-asa van, de jobb befejező. Talán Niki előnybe kerülhet. Hát rá kellene mennie, és látod, Nagyon határozott módon. Igen, bátor. A támadó szellem az nagyon fontos, hogy ki az, aki nagyon többet mer kockáztatni? Pozíciótól függ, igen. Niki egy nagyon bátor versenyző, de ugye nem sikerült, és ezt kihasználta Ádám. És Ádám az utolsó koronggal ugye lezárhatja. És igen, 4-20-as a 3-20-as ellenében, úgyhogy Ádám az első kék pont. Ugye 8-8 korong. Igen. És akkor itt látszik, Niki takarított, mármint így sikerült, és innentől Ádám lépés előnyben volt. Viszont nagyon gyors, szinte nem gondolkodtok, én azt néztem a többi videón is, nekem ez volt az, ami feltűnt, és közben nyilván gondolkodtok, de hogy ilyen zsigerből jönnek a megoldások? Igen, nagyon alapvetően Niki, Ádám és én is a leggyorsabb játékosok közé tartozunk. Ez egy elképesztően bátor rápróbálás volt. Be is jött. Igen, úgyhogy most Nikinél az előny. Ez hiba, ugye? Hát, ez ezen a szinten hiba, mondhatjuk? Nem. A szabadlövés elrontás az mindig, azt én nem tekintem nagy hibának. Aha. Ez egy szép érintős 20-as. Ugye 20-asok száma ugye egyenlő eddig, de Niki lesz majd az utolsó lövés. És megvan az egyenlő. Igen. is. Nem, ez a vezetés volt. A vezetés. Igen. Most ugye Niki vezet. Végig tudja tartani. Ez egy újabb szépesség volt, amit kihasznált Niki. Így van. És ez már igazából tét nélküli. Ugye 2 20-assal kint bőven megnyerte ezt a kört. És 2 ponttal a győzelemért. Igen. Ugye itt látszik ez a bevállalós follow through 20.
és akkor utána érintés 20-asokkal tovább gyarapította Niki a 20-asai számát. Ádám ugye a szabadlövéssel pontosan szerezte és kapaszkodott, de Niki nem igazán hagyott esélyt ebben a játékban neki. A kalapács azért van ott. Igen, amúgy, azt akartam, majdnem azt mondta, hogy a balta, de... Az a Hammernek hívják Kanadában, azt, aki befejezte, akinél az előny van, mert ővé lesz az utolsó ütés. Most Niki kezdett és elrontotta a kezdő 20-asát. Ádám viszont úgy ütötte ki, hogy közel maradt ugye a lyukhoz. Pozícióváltás minek köszönhet, hogy átültek a... Alapvetően minél kényelmesebben ülsz, annál jobban fogsz pöckölni, ezért én azt javaslom Niki továbbra is csak üti és üti a 20-asokat. Na itt most ez... Igen, tehát onnan ez kényelmesebb. Igen. Ami most nem jött össze. Igen. De 2 20-as előnye van. Ugye 2 korong már 20-as tartóban van Nikinek. Ádám pedig ott hagyott egy dolgot. Niki fogja a fejét, ezt kihasználhatta volna, és most Ádámnak van lehetősége. A 3-20-as különbség ezen a szinten, ez behozhatatlan, vagy? Jelöléseken nem. Jelöléseken nem. Úgyhogy Niki most egy gyönyörű taktikus lépéssel ugye a Ádám másik korongja azt takarja, ugye blokkolja az övét, úgyhogy ez egy nagyon fontos pozícionális lövés volt Nikitől. Látszik, hogy ugye el is veszítette Ádám emiatt a korongját. Én Ádámon látom így azt, hogy kicsit jobban figyel a testvérre még valahogy, talán nem tudom, hogy koncentráció mennyire van ott, vagy ő mindig ilyen mosolygós, de... Ő egy mosolygós, csendes, visszafogott játékos képét mutatja. Niki behúzta a 20-ast, ugye most ugye az van, hogy ez volt az utolsó pöszkölése Nikinek, egy 20-assal vezet kint, Ádámnak, ha leüti a kéket és valahogy visszapadt a 20-asba, akkor ki tudna egyenlíteni, és akkor 1-1 pont lenne. De nem. Nem sikerült neki, úgyhogy Niki megtartotta az előnyét, kezdőként szerzett pontot, úgyhogy 4-2-re vezet Niki. Ugye a csoportjukat mind a ketten megnyerték. Az alapszakaszban, igen. Az alapszakaszban, igen. A rájátszásban második volt a csoportjában Niki. És Ádám nyerte a csoportját a 16-ban. Mennyire fáradtak ilyenkor már, ez már a nap vége gondolom, vagy a szerintem amúgy elég legnagyobb fáradtak. tétér, Igen, elég fáradtak, de bírják. De ez egy elég bravúros, ugye szögről és továbbra tehát 2 kocccal kellett eljuttatnia közvetve. De Niki utána ugye pozícióban jó helyre tudott menni. Úgyhogy Ádám bár kiegyenlített, itt a 20-asok számát tekintve, de Nikinek esélye volt, ha Niki beüti a 20-ast, akkor azt nem tudja leütni. Úgyhogy most Niki lesz a befejező, és Ádám kezd. Ez nem jött össze. Igen, és Ádámnál van jelenleg az előny. Viszont nem tudta kiütni. Ez meg egy zseniális megmozdulás volt. Igen, ez az volt. Nikitől. Ádám is majdnem nagyon hasonlót csinál. Majdnem sikerült. Niki tovább. Egyelőre Niki uralja, igen. Igen. Újabb a szabad lövések mennek mind a két oldalon. Tökéletesen. Hibátlanul. Az is megvolt. Itt az első. Niki már nyúlt érte? Nem szabad nyúlni. Míg beesett, nem szabad nyúlni érte. De Ádámnak. Hoppá. És akkor most Niki rápróbált. Nem kellett volna, mert így a lyuk közelébe ment. Nem kellett volna. Mert így Ádám most vezet, tehát Nikinek 20-as kell az X-ért. Izgul is láthatóan. Bent van, éppen hogy csak. Beült. Igen, tehát a végén egy pontot szereztek. Döntetlenre. Igen. És akkor Ádámnál volt az elején az előny, de aztán Niki nagyon erős pöszkölésekkel, ugye. Ez volt az egészen gyönyörű megmozdulás. Ez is egy tökéletes próbálkozás. Jó, a 20-as nem sikerült, épp de ott hogy, volt. Igen. Ez egy szép támadó. És itt nem biztos, hogy támadni kellett volna,
Itt már érezte, látszik de Niki támadó típusú játékos. Van olyan, aki védekező inkább? Igen, van aki a taktikusabb védekezést preferálja. Ha előnybe kerülök például én, akkor én általában nem megyek a támadásra. De most nem rólam van szó. Helyet cseréltek megint. Ajjajjaj. Lerövidült. Ugye esély van megint, meg lehet próbálni egy... De nem sikerült. A lyuk közelében maradt, úgyhogy Ádámnál ott a lehetőség. Őnek is sikerült, de azért látod, hogyha ki kell ülni, az nem ugyanolyan, mint hogyha középről. Niki könyörtelen. Niki agresszív módon, nagyon keményen. Ádám finomabban. Igen, Ádám vár a lehetőségre. Ádám próbál visszajönni a nehéz szituációból. Niki próbálja a saját térfelén tartani a korongot. Nagyon fogynak a korongok, és alig van. Igen. A tartóba 20-as. Igen. Niki megint rápróbált, és ilyenkor, ha nem sikerül, akkor a lyuk közelében marad. De Ádám se, úgyhogy Nikinél itt nagy lehetőség előtt áll, és szemből próbálja meg. Így. És a lyuk azt mondta, hogy nem. És itt a nagy esély Ádámnak, és igen, él is vele. És egy vonatozós, egy ilyen közvetett 20-as. Úgyhogy Nikinek ugye hátrányba került. Itt meg is fordulhat. És itt megfordult a játék. Igen, azzal, hogy a korong ki visszapattant, nem érte el, ezért érvénytelen volt ez a pöcködés. És bár Niki nagyon szépen megdolgozott a kezdőként az előnyért, de ott az a pöcködés nem sikerült. 5-5-nél járunk, úgyhogy egészen szoros, pedig Niki uralta a parti első felét. Igen, ebben a szituációban lehet, hogy nem egyenesen kellett volna próbálkozni, de ezt Niki kezeli és tudja. Nincs velem ez a luk, legalábbis itt a második részében. Viszont a finom megoldások ülnek Ádámtól. Igen. Most Ádám kezd, Niki a befejező. Szabad lövések. Az is jó. 2-2. Ez így már 60 pont. Ajj! És Niki lett a hosszú. Ugye, ha Ádám mindentől leüti mindig, ugye akkor nem tud Niki visszajönni. Megpróbált volna arról bemenni, de nem volt tökéletes, hogy most Ádámnak ki kell ülni a gyengébb oldalára. És egyenesen találta el. Mondom, tehát a szélre küldés az mindig. Helyzet. Igen. És ezt most Niki megoldotta. Igen, és Niki nagyon-nagyon szerencsés, mert az ő korongja fönnmaradt, hogy Ádámnak azt kell pöckölnie. De Ádámnak meg a fellévő korongja az és most ott van, Nikinek az mi egy... legyen. Igen, úgyhogy Ádám, bár úgy tűnik, hogy nem egy mosolygós, tehát ő egy mosolygós, egy ilyen higgadt játékos, de ilyen szituációban a legváratlanabb, vagy a legnehezebb lövéseket is beállja. Itt láthatóan azt, hogy a saját korongjával akarja kiütni a Nikiét, hogy az őjét ne hagyja ott. Ami egy bravúr lenne. Bravúr lenne, tehát ezt nem is sikerült, tehát érvénytelen volt a pöckölése, úgyhogy Nikinek le tudja zárni, pontot tud tenni erre a körre. Így van. Már csak egy korong maradt. És akkor ezt itt lefocizták, úgymond a végét. Lejátszották. És Niki 2-vel. Niki vezet 2-vel, bár... 7-5. Igen. Izgalmas. Ádámnál volt az előny, de ő nem tudott tenni vele, és mondom, ez a pöckölés kimondottan szerencsésen sikerült. Az, hogy a másik két korong itt fönnmaradt, mert ha az leesik, akkor Ádám simán jöhetett volna középre. Szerencse meg faktor az mennyit számít? Ez számít, de az ember megteremti a szerencsét szerintem. Na és akkor itt most már nincs messze egyébként a győzelemtől, Niki tegyük hozzá gyorsan. Így van. Úgyhogy...
Ádámtól nagyon komoly hajrá kell. Rövid. Igen, és pont a lyukhoz közel, picit Feri. És most jön Niki. Szemből ütötte. Lépés hátrányban. Igen. Úgyhogy Ádám, mivel ő a befejező, itt hátul eltilítani szok. Onnan Niki soha se tudna visszajönni, ezért neki el kell veszíteni a korongját. Ádám viszont így 20-as lőtt, de így legalább középen zajlik majd a játék. Viszont továbbra is Ádám van előnyben. Igen, Niki rontott el a körkezőt, tehát ez most már jelentős előny, egy 20-as előnye is van, és befejező is Ádám. Nagyon szépen. Megtalálta az ideális pozíciót. Igen, az egy nagyon-nagyon nehéz pozíció. Mármint 20-as szerzés az... Niki megpróbálta. A másik asztalnál véget ért. Igen, a másik asztalnál 9-5-tel zárult a mérkőzés. Az is elődöntő volt? Az is úgy, igen, ez a másik elődöntő volt. Itt pedig Ádám félreütt a korongot, mert nem volt rá szüksége, ugye egy 20-as előnye volt. Igen. Nikinek pedig 10 volt a korongja. Hát akkor ez most mindent eldöntő parti lehet? Igen, amit Niki fejez be. Így van. Na hát akkor ez itt föl kell kötni a gatyát, hogy úgy mondjam. Itt van, hogy élt az előnyszerzéssel Ádám. Itt fontos, hogy kinek vannak kötélből az idegei? A legfontosabb. Úgyhogy 7-7, Niki lesz a befejező. Lazítsunk egy kicsit. Nem kicsit izgulnak. Ellenfél lelki terrorja nem számít ilyenkor. Hát trash talk nincs. A játék beszél. Ó! Viszont ez is... Igen, ez egy hatalmas hiba, mármint, hogy... Hát az esély meg volt Nikinek nagyon. Igen. Úgyhogy Ádám szépen arrébb is pöszköli a saját korongját. Niki próbál visszajönni, de Nikinek ugye ki kellene egyenlíteni 20-asak számát tekintve. Közel volt. Igen. Azzal, hogy befejező még talán döntetlenre lehet esély, de így nehéz de lesz. Ádám... Hát igen, így 3-1. Igen, és Niki hosszú is lett. És itt fejben úgy tűnik, hogy most jobban koncentrál Ádám. Úgyhogy Ádám simán kiüti. Ezt innentől már nagyon nehéz. És ráadásul... Hát ez pedig egy bal szerencse, vagy az, hiba? Nem, ez bal szerencse. De izgalmas pedig így a vége. És akkor még a végén itt el is bújik Ádám a pöcök mögé. Ugye az... Úgyhogy... Itt már érezte, igen. Igen. Hogy... Hát ez egy nagy fordítás volt Ádám részéről, hiszen tényleg Niki uralta a parti első felét. Nyilván azt átbeszélik majd utólag, hogy átértékelik. Már átértékelték együtt, mert ugye te fölkészítetted őket elég jól. Ahogy az látszik, hiszen nagyon magas szintre jutottak. Ja, nagyon ügyesek. De erre azt mondom, hogy ez fordítva is alakulhatott volna ez a meccs. Ez abszolút, igen. Igazából bármelyikük is jut a döntőbe, ott is nagyon jó helyt állt volna. Bármelyikük is jut, így is ez történt. Ádám jutott a döntőbe. És azt tegyük hozzá, hogy ugye nincs külön női verseny. Tehát a lányok a fiúk között indulnak, jóval kevesebben vannak. És általában azért ez is az a sport, ahol a fiúk szokták vinni a primet. Igen, ez is egy, nem azt mondom, hogy férfi dominás, de igen, a versenynői szinten. Úgyhogy a legjobb női játékosokat ismerek az Niki, nem csak Magyarországon, hanem a világon. És a világkupán is ő lett a legeredményesebb nőjátékos. Ákos, hogy tetszett a mérkőzés? Nagyon jó volt, és a végére éreztem meg igazából a ritmusát ennek az egésznek. Aha. Elég gyors ritmusa volt. Tetszett, hogy volt dráma benne, vagy volt fordulat a meccsbe. És én az Ádámot láttam, hogy a stabilabbnak a végén, amivel végül nyerni is tudott. De nagyon jó volt, élveztem. Igen. Egyikük se hozta a legtökéletesebb játékát, ugye a mérkőzés első felében
Niki bátorjátéka mindig eredményes is volt, és utána pedig nem sikerült pártpöszkölésén, és azt vettem észre, és akkor az izgalom és az egész nap. Ő nagyon szerette volna, hogy hány meccsük volt, azt tudod? Az alapszakaszban játszottak 10 mérkőzést, Ádám 11-et, és utána még játszottak 8-at. Tehát ez a 19. és a 20. mérkőzés volt. Kemény volt. Igen. Ezt azért így lehozni, letudni. Igen, és ahogy igen. mondod, a versenykörülmények között mindig ez van, tehát nagyon... Igen. Tehát pont a nap végén kell még fejben ott lenni, így van, az nagyon sokat számít. Piszkosul kemény. Azt akartam kérdezni, hogy itt a végelszámolásról beszéljünk, egyesbe és a páros versenyről is légy szíves számolni be, mert hogy ugye van ennek egy páros verziója. Igen, ez a páros verseny az egy nap korábban, ugye szeptember 14-én szombaton zajlott le. Ott én Nikivel voltam párban, Ádám pedig az apukájával, Misivel. Mi voltunk azok a magyar párosok, akik a legjobb 4-be jutottunk, tehát mi elődöntőt játszottunk. Úgymond szerencsére nem egymás ellen. Szerencsétlenségünkre mi a The Roaring Twenties holland páros ellen, Zander és Jött ellen kerültünk össze a mi elődöntőnkben, és hát ők életük egyik legjobb játékát nyújtva. Úgyhogy többet nem hívjátok őket. Dehogy nem, sőt, mi fogunk menni. Úgyhogy igen, megérdemelten, elképesztő teljesítményen, nagyon jó teljesítményen megvertek minket. A másik elődöntő, ez egy 50 perces elődöntő volt, ott a 50 perces elődöntő volt a másik. Ja, ott 11 pontig. Nem, az is 9 pontig, csak a páros ugye hosszabb, több a taktika, ezért több a gondolkozási idő is, ugye. Igen. Az egyéni az sokkal úgymond straightforward, sokkal egyértelműbb, hogy milyen szituációk adódnak. Párosban ugye sosincs olyan, hogy elbújhat egy korong valaki elől. És aztán az elődöntőben a Caron Wood nevű Ellen és Johan angol-francia páros megverték 10-8-ra Ádámot és Misit az elődöntőben. Végig a szoros az enyhe kifejezés. Aha. Igen, és utána mi játszottunk, hát egy ilyen családi hangulatú bronzmeccs volt, mert ugye Ádám, Misi és én ellenem. Ott teljesítmény lehet, hogy mi teljesítmény jobb, de fejben talán mi voltunk ott is a kevésbé stabilak, úgyhogy 9-5-re megnyerték a bronzmeccset Misi és Ádám, és akkor ezzel párhuzamosan pedig zajlott a döntő, azt pedig 1-5-ről Zander és Jött megfordították 11-5-re, úgyhogy a holland páros lett a világkupa győztes párosban. És egyesben pedig akkor egyéniben pedig ugye el, hogy igen, hát lett a végkifejlete a tornának. Igen, egyéniben igen, azt történt, hogy a másik párharcban, a másik elődöntőben a jelenlegi magyar ranglista vezető nagyon jó technikás játékos, Berzan és Krisztián nyerte meg az elődöntőjét Zander ellen, Zander egyéniben hollandként is bejutott ugye a legjobb 4 közé, és utána pedig játszottak, ugye Niki játszott Zanderrel, egy bronzmeccset ott, Zander volt a felszabadult, Niki pedig még benne volt? Nikiben benne volt, úgyhogy ő egy 8-2-es hátrányt összeszedett, és megpróbált összeönni, de nem sikerült, úgyhogy 10-6-ra Zander nyerte a bronzmeccset, ennek a videó is majd föl lesz a csatornán, de az kanadai angol kommentára. És a másik távon pedig zajlott mindeközben ugye a döntő, azt ugye Ádám játszott a Krisztián ellen, és ott végeredményben az eredmény tekintetében egy 12-2-es győzelmet sikerült elérni Ádámnak Krisztián ellen. Így van. Eredmény szempontjából mindenféleképpen fölényesnek tűnő győzelem történt. Az ott mutatott játék alapján is sajnos ezt a videót nem tudjuk közzétenni, magánügy és egyéb okokból kifolyólag, de az is egy jó mérkőzés volt, de sokkal simábban alakult, mint ahogy várni lehetett. Az egész rendezvényre, hogy tekintesz vissza a visszajelzések alapján, és hogy ítéled meg, mennyire volt sikeres? Én nagyon elégedett vagyok. Társ szervezőként ugye Rimás Zsolttal ugye szerveztük közösen, és akkor még nagyon sokan mások is segítettek nekünk ebben, akár a verseny pontozásában, lebonyolításában, voltak önkénteseink is, akik segítettek nekünk. Úgyhogy én nagyon sikeres rendezvénynek gondolom. 2 napos volt, ugye szeptember 15-én vasárnap volt az egyéni verseny, és ugye a páros verseny után még egy ilyen csapatverseny is volt, az egy kötetlenebb dolog volt. Én ott a Huszári családdal mi voltunk együtt 4-en, és hát papíron mi voltunk a legerősebb 4-es, és ezt igazoltuk is, hogy a csapatversenyt mi meg tudtuk nyerni. De tehát a 3 versenyen kívül, tehát szerencsére tudtunk
még utána is volt olyan játékos, akivel összeültünk, sokat beszélgettünk, úgyhogy megterhelő volt a szervezés is, ugye haladt, volt mit kitalálni, de az eddigi szerzések szerint az élményként mindenféleképpen mindenki nagyon nagyra értékelte a lebonyolításban, az, hogy lehetne speaker például, hivatalos, meg jobb kihangosítás, bizonyos formálisabb kereteket adni, vagy bizonyos helyzetekben az egész versenynek. Ezeket a visszajelzéseket kértük és köszönjük is, mert jövőre is szeretnénk majd megrendezni, és gondolkozunk, hogy 1 vagy 2 napos legyen. Az eddigi külföldi visszajelzések támogatják az inkább 2 napos versenyt, mert az nem csak egy ilyen versenydorálóról szól, hogy igen, berohanunk, pöckölünk, és akkor egész nap csak ugyanazt csináljuk, úgyhogy majd meglátjuk, hogy mi lesz. Ez most a fő cél, vagy az, hogy a bázist is sikerüljen egy kicsit szélesíteni, mert hogy igen, mindenféleképpen elterjedjen még jobban az országban. Igen, szeretnénk ezt elérni, nem véletlenül kértelek meg ténylegesen. És még egyszer nagyon-nagyon szépen köszönöm, mert igen, tehát én a közösséget és az elődöntőben látott Huszárik testvéreket, Nikinek és Ádámnak is szerettem volna kedveskedni ezzel a videóval, mert a támogató közeg és akik aktívan benne vannak, azok nagyon megérdemlik, hogy még több mindenkivel játszhassanak, mert ez igazából egy játék. Tehát oké, versenyen találkozunk, mert versenyen jönnek össze az emberek, mert ott van sok tábla, ott áll rendelkezésre kellő mennyiségű tábla, de szerencsére versenyen kívül is lehet már amúgy összejönni, és hát ha többen kapnak kedvet hozzá. Hát gratulálok, remélem, hogy a hoki pályafutás nem fogja hátráltatni a krokinolós tevékenységedet és a győzelmeket. Igen, óvatosan kell. A Török Petit lebontom az egyik alkalommal, ezt megígérhetjük. Nagyon szépen köszönöm. Köszi Ákos. Hát akkor ennyi lett volna, köszi szépen, sziasztok! Ha tetszett ez a videó, létszi, adj rá egy lájkot, vagy oszd meg, ha pedig krokinol érdekelne, akkor létszi, iratkozz fel a csatornámra. Köszi!